Szeretettel üdvözöl mindenkit, az Isten áldását a Jézus Krisztus nevében kívánva Molnár F. Árpád 2009. július 19-én a Hír Háttér multimédiában. A magyarság általános szellemi és morális, nagyon gyorsan bekövetkezett hanyatásáról kívánok szólni pár szót. Előtte azonban mondjuk el, mit hallunk. A szlovén zeneszerzés egyik kiválósága Zvonimir Ciglic, aki 1921-ben született Ljubljanában, és ott is halt meg, tehát Szlovénia fővárosában 2006-ban. A szerb agresszív fasiszta társadalmi közeg és annak 1990 utántól elképesztően moslék és vérgőzös maffia titkosszolgálati állami berendezkedéséhez képest, melytől a szerbek épp úgy félnek, mint az ottani magyarok, a Molnár F. Árpáddal szemben, aki közvetlen tapasztalatainál fogva annál inkább lábtörlőjének használja, mármint a szerb titkosszolgálatot, rendkívül konszolidáltabb szlovén államrend misztikus, vallási és újkori hatásokkal operáló Zvonimir Ciglic előírt tempójú előadásmód esetén 13 perc körüli időtartamú koncertinója szól, melyben a misztérium és a vallási tónusok mellett úgy tűnik, rendkívül élénken bukkannak fel a francia Claude Debussy különlegességének átható színei is. A magyarok nem nagyon ismerik Ciglicet. E kiváló művét évente egyszer vagy kétszer játsszák a magyar rádióban, de informálisan sehol, egyáltalán semmi nem jelenik meg róla, ezen művén kívül pedig semmi sem tőle. Kicsit utána jártam a dolognak, úgy tűnik, hogy a magyar rádióban történt egyszer, hogy irdatlan hatalmas gyűjteményük gyarapításakor vásároltak egy albumot, amire hogy nem rákerült Zvonimir Ciglic koncertinója is. Rájöttek, hogy ez nagyon is jó zene, ezért elkezdték játszani. De soha senki nem hallott róla egy árva kukkot sem, ezért nem is írt és mondott róla soha senki egy árva kukkot sem. Ezt most halványan pótolni próbáltuk, és pár szóval is lehet, többet elmondva az 1921 és 2006 között élt szlovén Zvonimir Ciglicről, mint ami bármely elektronikus médiában valahol összesen megjelent. Most a humoros hangvételű bevezetőt követően, megemlékezve arról, hogy a Bartók Rádió műsorszolgáltatási minősége egyébként toronymagasan veri az előtte lévő évtizedek minőségét, mind a választott zeneszerzőket és műveket illetően, mind a zenei magyarázatok vonatkozásában, tehát minden lényeges szempontból. Térjünk át valódi tárgyunkra, miközben Ciglic koncertinóját hallják. Mivel a hírháttér alaptételei közé tartozik, hogy a magyarok nem a reális helyzetből indulnak ki, amikor politikai és társadalmi helyzetükön javítani próbálnak, ezért amíg ebben változás nem történik, addig túlélésük is csak mese, mert aki nem a valóságból akarja megoldani a helyzetét, az eleve bukásra ítélt. Amiképpen a kommunistákra is úgy következett 1956, hogy nem akartak a reális helyzetről sem látni, sem hallani semmit, ezért felkészülni sem tudtak a következményekre. Most a mostani, tehát eme régi rendszer aljának akasztására kerülhet sor. Tehát mivel a magyarok nem a reális helyzetből indulnak ki, ezért, és ösztönbeli késztetéseiknél fogva, a legmarginálisabb problémákba folytják őket, melyeket viszont irdatlan dömpingével terjesztenek és hirdetnek úton útféle. Ezek közül csak egy példa, mert műsorban és filmen erről talán még nem szóltunk. Akik, teszem azt, Gáspár Győzőt vagy Kissel Tündét a nép ellenségeiként üldözik, és idejüket arra fecsérlik, hogy gyűlölködő stílusban, egyébként köztörvényes módon, tehát csak feljelentés kell és betiltják, az írókat bíróságon elítélik, innen is látszik Gáspár Győzőjék irracionális türelme, hiszen a hatályos törvényekkel fel lehet számolni az ilyen jelenségeket. Tehát gyűlölettel és köztörvényes módon gyalázkodnak. Akiknek erre idejük van, és idejüket erre fordítják, már morális és intellektuális állapotuk miatt is alkalmatlanok arra is, hogy 4 évente szavazzanak. A szavazó képességre való alkalmasságot nem életkor, hanem a társadalmi folyamatokra való rálátás és az erkölcsi állóképesség dönti el. Úgy mutogatni a kereskedelmi csatornák színvonalára, hogy mind stílusban, mind stílusérzékben, mind intellektuális szempontból, mind erkölcsileg súlyosan annak eme primitív kívülállók előtt is látható minősége alá süllyednek,
Ráadásul köztörvényes módon a becsületsértés és a rágalmazás, továbbá akár legalább a garázdaság bűncselekményeit halmozottan kimerítve, olyan törvényeket, amelyek itt nem terhek, hanem jók és megfelelőek, alkalmazhatók is, az intellektuális és morális analfabetizmus egy posztulátuma. Az embereknek mindig kellett az, hogy ezeket az állati, zsigeri rosszindulataikat kiélhessék. Ahogy az ókori Róma arénáiban, mivel az utcán nem gyilkolhatták egymást, állatokról van szó, amikor a népi sötétségről beszélünk, ezért elmentek a Kolosseumba, hogy ott ártatlanuk brutális meggyilkolásához és moslék, férgek egymás elleni gyilkos álmokfutásához örjönkhessenek, magukból kikelve, tehát rátalálva valódi önmagukra. Ebben éppen úgy nem volt sem intellektuális, sem morális háttér, hanem az állati, barbár, primitív, legalacsonyabb rendű ösztöni rosszindulat, mint az internet spam nyomorult biorobotjaiban és spam idiótáiban. Vért akartak, mert állatok. Élvezték, mint a zsidó Krisztus kivégzésénél, hogy az áldozat ártatlan. Ártatlan és nem ellenséges. Ez volt az ok. A többi az állati sátáni jellem önáltató és önfelmentő demagógiája. Ez nem attól függ, hogy zsidók vagy pogányok a moslék állatok, hanem attól, hogy emberek. Attól ember az ember, hogy ne értelemben, hanem annak analfabetizmusában, és ne szociális érzékenységben és erkölcsben, felelősségben és érzelmi, emocionális bölcsességben, hanem örvénylő moslékban, saját örvénylő moslékjában járjon, és abban tobzódjon. Például az RTL Klubot volna miért támadni nekünk, akiknek rálátása van annak bűntetteire és emberiség ellenes napi szervezkedéseire. Olyan bűncselekményekről beszélek, amelyekért a hatályos törvények szerint életfogytig tartó szabadságvesztés jár, melyeket ki is fogunk osztani, ha és amint erre lehetőség nyílik. De hogy mi mindenről van szó, azt éppen úgy nem mondja el, és nem is tesz ellene a katonai és polgári titkosszolgák közül senki, mint a miniszterek és a Demján Sándor, mert mindenki áruló, és szintén antiszociális, egocentrikus pszichopata, aki pedig nem az, hanem oknyomozó, tényfeltáró, avagy beavatott dolgokba is szociálisan, és az emberiség védelmében fogékony. Idejét pedig nem saját smile idióta, és D-betűket halmozó elképesztő pöcegödri szellemi morális posványában éli ki, mert felsőbbrendű, azért nem tesz nyíltan, mert a lakosság olyannyira el van maradva a társadalom működésére való rálátást és a tudomány fél és egy évszázados eredményeit illetően, továbbá erkölcsileg és saját puszta lét és túlélési érdekei vonatkozásában, hogy egész egyszerűen alkalmatlan arra, hogy beavassák abba, mi folyik körülötte. Mint mondtam, a tényfeltárásnak esetemben, és ez így van lassan 10 esztendeje. Sok-sok anyag, amit annak idején is publikáltam, azóta államtitokká nyilvánítva, tehát a tényfeltárásban korlátott esetünkben, akik a csúcs teljesítményt nyújtjuk e téren, tudásban, börtönt, betegséget, halált stb. Megvető bátorságban. A lakosság felfogó képességének nagyon is szűkre szabott mivoltában áll. Tehát, ha a lakosság nem volna ennyire hibbant és veéreskezű Néró, akkor tudna mindarról, amiről így viszont soha és soha nem szerezhet tudomást, mert alkalmatlan rá. Az az irdatlan igénytelen kocsmaszínvonal, az a népi röfögés, ami az interneten ilyen fórumokon van, annak idején nem létezett. A politikai fórumokon például ki sem kellett közösíteni az olyat, mert magától is annyira kilógott a többi közül, annyira minőségen aluli volt, hogy magától távozott az olyan. Ami most a nép erkölcsi mércéje, az az internetes fórumokon nem létezett. Ezzel arányban lehet tapasztalni a magyarság általános mesterséges elbutulását és felfogó képessége
megsemmisülését a humor intellektuális formái iránt, továbbá meghaltak operatív szempontból, teljesen analfabétákká váltak, a tudományra most már szélsőséges butaságról eltörölhetetlen tanúbizonyságot téve reagáltak, ezért a tudomány közéleti szférája átvonult az internetes levelező listákra. Tudósok, írók, jogászok, stb. Ott beszélnek azokról, amikről a lakosságnak még csak azok létezéséről sincs halvány fogalma sem. Ebben a társadalomból való elvonulásnak egyébként örök meghatározó szerepe maradt Vona Gábornak és a Kurucinfónak, és ezek egyre nagyobb tömegével megjelent elképesztően mocskos és patológiás morális állataiknak. És meghalt, szó szerint meghalt a magyarság a művészetek összes affinitási képességére, és a művészeti irányzatok bármelyikének befogadhatóságára, értelmezésére és puszta elfogadására egyaránt. A magyarok buták lettek, primitívek, gyalázatosak, undorítóak, elfogadhatatlanok, befogadhatatlanok, felvállalhatatlanok. Hogy aki bármi felsőbbrendűről akar tárgyalni, az levelező listákra vonul, ahol a népi állat már nem létezik. Nem létezik. Mert az is, meg a felsőbbrendű is megtalálta a maga környezetét. És a magyarok lettek továbbá morálisan kocsma alkoholista igénytelen, önpusztító, önsorsrontó, vandál és barbár állatok, amik a smile idiotizmust és a súlyosan szellemi fogyatékosok tulajdonságainak meghatározásánál alkalmazott kifejezéssel az üres derű. Továbbá az ezzel felváltva, illetve keverve gyakorló, határozottan és egyértelműen a pszichopátiás alkat patológiáját szélesen megjelenítő, előzmény nélküli gyűlölködés, igénytelen és a legalacsonyabb rendű alkalmasságról tanúságot tevő szellemi és moráli idiotizmus demonstrálóivá, meghatározóivá. Ha megnézzük például csak azt, hogy ugyanaz a tárgykör vagy tartalom, ha angolul jelenik meg a YouTube-on, színötöst kap, ha magyarul, akkor pedig jó, ha a 2,5 csillagot eléri. Ha megnézzük továbbá, hogy angolul a legelőnytelenebb külsejű, torz kinézetű, pokoli rossz hangú személyek mekkora sztárok a lakosság előtt, mert amit mondanak otthon, saját kezdeményezésből bármiről, de intellektuálisan, akkor a magyar színvonallal összehasonlítva, aki meglátja ilyen esetekben a színötöseket, és hogy a külsejére sehol egy árva, de egy eltévedt célzás sincs, felteszi az oda látogató a kérdést, de akkor mi történik Magyarországon? Hát ezzel a külsővel Magyarországon kamera elé állni mindegy milyen tartalommal, olyan, mint amikor az ember a horrorfilmekből ismert zombik vagy a középkori rablóbandák erdőmélyi, nemi erőszakolós, darabolós kocsmájába téved. Magyarok előtt értelmes módon állni nem lehet, mert a magyarok csőcselék, lumpen, primitív söpredék, antikrisztusi, mocskos hányadék, és általában kimondottan párthányadék. Tehát amit kihányt a párt, amit felöklendezett magából, az került ki az internetre is. Amit a Gyurcsány Ferenc, a Demszky Gábor, a Kunce Gábor, a Gergényi Péter, a Vadai Ágnes, a Lendvai Ildikó, a Kurucinfo és a jobbikos sajtóbandák tanúsítottak, az a hányadék lett a magyarság megfelelője és szinonimája. Először az, ami Gyurcsány Ferenc és bandája volt, aztán meg az, ami a Kurucinfo és bandája maradt. Gyalázattal és keresett butasággal, gyűlölködéssel és pártröfögéssel, választott smile idiotizmussal, és tudományos, valamint intellektuális és erkölcsi analfabetizmussal csak disznóólat lehet gyártani, annak minden vizeletével és bélsarával, mocskával és okádmányával egyben. Abból ország nem lesz, nem is lett, csak disznóól, ami már élesen látható módon elkülönül az angol nyelvű manifestációs formák világától.
Ezt csekély pár év alatt sikerült elérni. Közös munkával az MSZP-SZDSZ kormány és az utcai jobboldal előbb egymást felváltva, majd egymással ritmusban mozgó alpári sötétsége által. Az a nép, amely nem képes még arra sem, hogy tükörbe nézzen, hanem önmagát, amiként a magyarok szépnek, erősnek, igazságosnak, nagyszerűnek és csodálatosnak nevezi. És ezek fő kifejező erejét és isteni netovábbját pártban találja meg, miközben már utolsó moslék állat. És ennek önmagában is végérvényes bizonyítéka, hogy minden erkölcs és lehetőség netovábbját pártban találta meg. Saját rekordját naponként alulmúlva. Nem csak nem méltó, de nem is képes emelkedni, csak süllyedni és süllyedni és süllyedni egyre és egyre mélyebbre, egészen saját megsemmisüléséig. Önkritika és jóravaló hajlandóság nélkül, továbbá a változás csak is gyűlöletben kiélt római barbár vandalizmusban és szadizmusban látó nép, maximum egy rákosi rendszer vagy önmegsemmisítő hitleri fasiszta összeomlás formájában tenghet tovább. Kérész életű és eleve pusztulásra és idegen hatalmak általi szükséges legyőzöttségre és invázióra kárhoztatva. Az 1921 és 2006 között élt szlovén Zvonimir Ciglic zeneszerző különleges és misztikus hangulatú koncertinóját hallották. A glossa és a zenei szerkesztés Molnár F. Árpád által készítetett. A Hírháttér Multimédia minden kedves nézőjének, hallgatójának és olvasójának további hasznos és áldásra való időtöltést kíván. A főszerkesztő Molnár F. Árpád által. Amíg a buta, ostoba és ecselonnal agyonvert bamba lakosság számára elérhetővé nem teszik a hanganyagokat nyomtatott betűkké konvertáló és a világ bármely nyelvére lefordító ingyenes szoftvereket, addig a műsor teljes szövege olvasható formában a Hírháttérről elérhető. Hogy ezzel is csökkentsük-e primitív buta nép elmaradottságát, és az ősrégi fizikai eszközökkel végrehajtott transzba, révületbe és halálos, kárhozattal végződő álomba ringatását. Minden hatalom és dicsőség legyen a Teremtőé, a Jézus Krisztusban.